Üdvözlök mindenkit a mai videóban, elmondom, hogy Slivki világa egy nagy csaló, úgyhogy ha fel vagytok rá iratkozva, iratkozzatok le róla. Mivel Slivki világa egyébként Slivki Show, aki nem magyar, hanem teljesen külföldi, és ugyanazokat a videókat teszi föl Slivki világa, mint Slivki Show, csak kicsikét kevesebbet. Ezért sok ember azt hiszi, hogy ő magyar, és ezeket ő tényleg megcsinálja. Nem, ezt mind Slivki Show veszi fel ezeket a felvételeket, fölteszi, és teljesen nem magyarul mondja, hanem valamilyen másik nyelven, és magyarra lefordítja Slivki világa, fölteszi, mintha ő lenne, és teljesen a saját nevében beszél, hogy ezt vettük az AliExpressen, ezt nem ő vette, ezt Slivki Show vette, nem pedig Slivki világa. Egyébként Slivki világa az a movie macska, akinek még nem tűnt volna föl. Igen, köszönöm a figyelmet.